Szeretettel köszöntöm a Hit Rádió világnézet adásának hallgatóit, Varga Zoltán műsorvezető vagyok, és Jó Brodé szerkesztő nevében is köszöntöm a mai világnézet hallgatóit, nézőit, és itt van velem a stúdióban dr. Fiszter Zsuzsanna, jogász, ügyvédjelölt, politikus, szakpolitikus, sok szeretettel köszöntöm. Köszöntöm én is a nézőket. Rendre azt tapasztalom, és hogyha már önkormányzati választások közelednek, akkor mint polgármester jelöltől is lehet, hogy egy ilyen csavarkérdés föl lehet tenni, hogy ön kiáll folyamatosan egyrészt a hitelkárosultak ügyében, zászlajára tűzi a készpénz kérdésének az ügyét is, de gyakorlatilag talán ide is fogunk tudni kanyarodni egy fő kérdés gyanánt, ez a végrehajtói ügy is általában, hogyha most még nem is nevesítjük Sanlő Györgyöt, akkor is, mint általában végrehajtói kérdés, végrehajtó ügyet is fel szokta ön hozni. Gondolom elsősorban a hitelkárosultak is szinte kapcsolódnak ehhez a témához. Miért tartja ezt fontosnak? Azért, mert jogász, vagy azért, mert szakpolitikus, vagy mindkettő? Azért tartom fontosnak alapvetően, hogy emberként kell az egész végrehajtást is megnézni, és ezt az egész jelenlegi végrehajtási rendszer az eddigi tapasztalataim és a tapasztalataink szerint ez abszolút nem emberséges. Ezt megtapasztaltam, mint a jogi tevékenységem során is, hogy itt a végrehajtási törvény a jelenlegi állapotában ez abszolút nincsen egyensúlyba a adósok és a végrehajtók oldalával. Itt nem feltétlen csak a hitelkárosultakkal kell foglalkozni, itt ugye hatalmas felháborodást keltett a devizahitel károsultak kérdése, de itt nem csak róluk van szó, hanem az egyéb jogosan behajtandó tartozásokat is sokkal emberségessé kéne tenni, és ugye ahogy fel is jött ez a Sádör-Völner botrány, én véleményem szerint, amíg ezeket a törvényeket alapjába véve nem fogják módosítani, ez a rendszer nem fog megváltozni, hiába lett lecserélve úgymond az MBVK elnöke jelenleg. Igen, ezt akartam is kérdezni egyébként most, hogy nyilván apropót egy ilyen ügy, még ha bármilyen szakaszban is van kivizsgálási, bírósági, ügyészségi, bármilyen szakaszról is beszélgetnénk most konkrétumok mentén Völner és Sard kapcsán, ha egy ilyen ügy segít felmelegíteni ezt a kérdést, segíti ezt aktualizálni ezt a kérdést, akkor ön hogy látja, hogy egyébként egy olyan független szervezet, ami azért a bíróságok ítéleteinek a kvázi egy ilyen meghosszabbított keze, végrehajtó szervezete, de mégsem a bíróságoknak a hatáskörében van, mert hát ezek valahol egy független válságkezelő irodáként próbálnám apostrofálni, még akkor sem biztos, hogy jól nevezem ezt a feladatkört, amit ők ellátnak. Ezt könnyebb lenne humanusan kezelni, ahogy ön is mondja, könnyebb lenne emberi oldalon megközelíteni, pont azért, mert kiszakad egy nagyon formalizált rendszerből. Mégsem így működik. Mit lehetne ezen korrigálni? Hol látja ön ebben a lehetséges megoldást? Ugye egyrészt már nagyon régóta kiállunk a végrehajtás károsultak, devizahitel károsultak ügyében, már nagyon régóta foglalkozunk ezekkel az ügyekkel, és pont ezért is látjuk azt, amit mondjuk ön is megemlített, hogy igenis ez a független úgymond végrehajtói szerv, mondjuk ez a Völner-Sádör botrány, ez nagyon jól rámutatott arra, hogy ez abszolút nem független. Ez teljes egészében a kormány ígért, ez az egész korrupció polipnak a csápja, ami ugye megmutatta a rendszer mély bugyrait, és ugye az én meglátásom szerint a végrehajtóknak az igazságszolgáltatás segédmunkásaként kellene tevékenykedni, és ezzel ellentétben jelenleg pedig egyébként kiskirályokként működnek, mint ahogy lehetett látni például Sádör Györgyöt is, hogy a pénzzel, a hatalmas vagyonnal, hogy a több 100 millió forintos éves bevételre tesznek szert a végrehajtók a magyar emberek népnyúzásából, hogy ezt visszaélnek akár ezzel az egész lehetőséggel és rendszerrel, és pont ezt kéne felszámolni, hogy ne a nyereség motiválja a végrehajtókat, hanem igenis az a emberséges ügykezelés és a ügymenetel legyen a cél. Még egy kicsit próbáljuk meg messzebbről nézni. Egyébként nemzetközi szinten maga ez az intézményforma, erre látnak egyébként megoldásokat, ahol ezt mondjuk
ezt a végrehajtást, emberiségesebb megoldásokat találnak erre. Vagy amikor arról beszélünk, hogy nem emberséges, akkor alapvetően abból indulunk ki, hogy kényszerkilakoltatásokat kell, hogy végrehajtsanak, karhatalommat kell, hogy odahívjanak egy ügy lerendezésekor, és akkor ezt teszi úgymond nem humánussá, vagy sok más tényező is teheti ezt nem humánussá. Alapjában véve a végrehajtás sosem lesz egy közkedvelt Hát igen, tevékenység, ez vitathatatlan, parkolójához képest Mikulás. Igen, de azért a gyakorlat az mutatja, hogy ezzel vissza is élnek gyakran. Igen. Hogy nekik ilyen széles tevékenységi körük van, és ennyire ki tudják szolgáltatni úgymond az adósokat. Ugye az határozott álláspontom az, hogy non-profittá kéne tenni mielőbb a végrehajtást, ezt akár vagy külön szervezetként, vagy a bírósági hatáskör alá vissza kellene helyezni a önálló bírósági végrehajtókat, és egy fix bért kellene kapniuk. Egyébként erre, hogyha európai kitekintést nézzünk, akkor fele-fele arányban oszlik meg egyébként. Nagyon sok országban non-profitként működik, és állami fennhatóság alatt működnek a végrehajtók, és nem magánvállalkozóként, mint mondjuk idehaza. És még visszatérve az előbb felidézett dolgokra, de még egy olyan konkrét példát is hoznék, hogy mondjuk a jelenlegi jogszabályok értelmében a nyugdíjakat 60 000 forintig letilthatják a végrehajtók, hogyha van egy tartozás akár, és ugye azt megint nyilván ez is egy különálló kérdés lenne, hogy a nyugdíjrendszert is teljes egészében meg kellene reformálni, de az, hogy egy kis nyugdíjastól 60 000 forintig letilthat egy végrehajtó, 60 000 forintból nem tudnak megélni az emberek ma Magyarországon, és ugye 60 000 forint a végrehajtástól mentes rész. Ezzel ellentétben pedig mondjuk Görögországban vagy Cipruson olyan intézkedések vannak, nem csak a nyugdíjakra vonatkozó letiltásokra, hanem általában véve a letiltásokra, hogy például nyugdíjasokra nem is lehet letiltást eszközölni, meg nem is lehet végrehajtani. És több ilyen európai ország is van, akik teljesen másképp vizsgálják ezt a nyugdíjakra vonatkozó letiltást, de hogyha általánosságban nézzük, az emberek sem tudnak a jelenlegi végrehajtási törvény szerinti letiltás mellett megélni, és ugye olyan fokozatok vannak ebben a törvényben, hogy aki már egyszer belekerül, ugye ott megjelenik a letiltás, az inkasszálás, az ingófoglalás, és amikor odaérkezik, hogy esetleg az ingatlanját szeretnék elárverezni, azelőtt mondjuk van egy becsértékelési fázis, úgymond nevezzük így, és hogyha a becsértékben megjelölt összeggel nem ért egyet az adós, és hogyha ezt meg szeretné kifogásolni, felül szeretné bírálni, az több 100 000 forintot jelent az adósnak, amit meg kell előlegeznie. És egy letiltás inkasszó mellett hosszú éveken keresztül az adósoknak erre nincsen bevétele, és az állam nem képes arra, hogy ezt mondjuk megelőlegezze például az adós számára. Jó, kicsit nézzük a Völner-Sarlő ügyet. Ugye 2021 végére, ha gyorsan visszamegyünk, egy fiatal pár Dubajba szeretne repülni, de nem sikerül nekik elindulni, nem sikerül felszállni a repülőgépre. Történetesen a fiatal pár férfi szereplője és a női szereplője is a végrehajtó iparágnak mondhatjuk, hogy a jeles képviselői, ráadásul a Sarlő Györgyről van szó, Sarlő György pedig a akkori Magyar Bírósági Végrehajtói Kar elnöke, egyébként egyetemi tanár. Mi történt a reptéren? Tehát miért kellett őket ott gyakorlatilag rendőri intézkedés alá vonni, és ha jól tudom, aztán pár héten belül a diplomata útlevelüket is bevonják, és aztán valahogy ebbe a kérdéskörbe akkor még regnáló igazságügyi miniszter helyettes államtitkár Völner Pál is belekerül. Mit tudunk erről a kezdeti időszakról, és egy kicsikét erről az összefonódásra olyan utalt, hogy látszik, hogy mennyire független és mennyire nem független. Azért ennek az evolúciójára is én kíváncsi lennék, hogy ezt ön szakpolitikusként hogy látja, hogy itt ugye egy ilyen evolúciós időszak van, hogy szinte érettségével lehetett valaki végrehajtó, aztán valami jogi szakvizsgát kellett tenni, aztán muszáj volt diplomát szerezni. Nem biztos, hogy ez a jó sorrend, ahogy én elmondtam, de valami hasonló történt, és ugye ebbe is volt valami osztozkodás itt, hogy akkor ki kap majd végrehajtói szerepet az ország térképén, és ki nem.
Hát nyilvánvalóan Sádor Györgynek ugye rálátása volt arra, elég jó rálátása, hogy melyik területekhez milyen bevételek tartoznak, és nyilván így próbálták megkörnyékezni ezek a végrehajtók, akik ugye végül be is ismerték a tettüket. Uh-huh. Ugye nyilván egy végrehajtó még nem ismerte be, de ugye ott még folyamatban van az eljárás a bíróság előtt, de ugye pont ez motiválhatta őket, hogy ezt a korrupciós cselekményt véghez vihették, vagy megkörnyékezhessék ugye a Sádor Györgyet, hogy a minél nagyobb haszonszerzés érdekében ugye megpróbálják lefizetni úgymond a MBVK elnökét, és hogy mi is történt ott a letartóztatásuk idején, ugye nekünk már nagyon régóta megvan a nyomozati anyag, ebbe itt le van írva. Egyébként mennyi időre nyúlnak vissza a szálak? Tehát most mit lehet tudni? Tehát ugye itt 2021 ez a momentum, de azért hallani lehetett már rögtön az első tárgyalási időszakban 19-es, 17-es dátumokat is, valamihez köthetően, de mi az a legkorábbi időpont, amire vissza lehet vezetni most ezt a szálat? Hát azt hiszem, a legkorábbi kinevezés az 2017-ben történt, ilyen ügyből kifolyólag, ugye, akik megbuktak ezzel a lefizetéssel kapcsolatban, ugye, hogy kinevezzék őket erre a jól fizető illetékességi területekre. Én véleményem szerint mindenféleképpen egyébként 2015-től meg kellene vizsgálni az összes kinevezett végrehajtót, hogy pontosan hogy is szerezhette meg ezeket a helyeket, akár ugye a pontszámrendszert is meg kellene vizsgálni, mert a lebukott végrehajtók nem mindig érték el például a legmaximálisabb pontot, voltak tőlük sokkal jobb pontszámot elérő ezt talán fejtsük ki a rádióhallgatóknak, nézőknek, hogy mit jelent ez a pontszámrendszer. Hát egy pontszámrendszer alapján vannak ezek a felvételi kritériumok, vagy felvételi rendszerek, és ugye ezen belül vannak gyakorlati, szóbeli vizsgák, ilyen több tesztek, hogy felmérjék azt, hogy ki a legalkalmasabb jelölt a jelentkező végrehajtó jelöltek közül, és ugye a pontszámok alapján ezt meg tudják állapítani, nyilván ez lenne a célszerű, hogy a legmagasabb pontszámot elérő végrehajtó jusson végrehajtói helyhez, mert ugye ez akár alátámaszthatná azt, hogy ő tudná a legjobban véghez vinni a végrehajtói tevékenységét. Ha jól értem, akkor ez azt jelenti, hogyha egy adott településen van, nem tudom, hogy ez praxishoz, vagy létszámhoz, vagy lakásszámhoz, vagy lélekszámhoz kötődik-e, szabad terület arra, hogy ott végrehajtói tevékenységet végezzek, mondjuk, hogy ezt én szeretném, akkor én erre jelentkezem, és a megfelelő akkreditált végzettségeim alapján egy pontszámot fogok kapni, és hogyha ez kellően magas, akkor én leszek az első helyezett. Hát ezeket a vizsgákat külön megszervezik egyébként a Magyar Bírósági Végrehajtói Karon belül. Ugye most már a szuperhatóság is közrejátszik ebben a kinevezésekben, de sokkal nagyobb felügyeletet és kontrollt kellene ezekre a kinevezésekre szerintem még mind a mai napig megtenni. Az is sokat mondó, hogy sem a baloldali kormányok még a 2010-es évek előtt nem akartak semmilyen változást kieszközölni a végrehajtó maffia ellen, már pedig azért 2010 előtt sokkal nagyobb rablások is véghez mehettek, amíg mondjuk nem volt az ingatlan elverezések elektronizálva, úgymond, és elektronikus elverezések voltak. Amíg személyesen voltak ezek az elverések, sokkal nagyobb visszaélésekre volt lehetőség, de sem a baloldali kormányok, sem pedig a 2010 után sem sikerült ezt az egész végrehajtási reformot véleményem szerint mélységesen megoldani. Ugye 2015-ben utalt erre az előbb, hogy bevezették ezt a kötelező jogászi diploma megszerzését, hogy csak úgy lehessen végrehajtóként tevékenykedni. Ez csak azért érdekes, mert közel ilyen 20-25 évig tudtak a végrehajtók tevékenykedni enélkül, sőt lehet, hogy sokkal jobban rálátnak, meg sokkal jobban tevékenykedik egy több 10 évtizede végrehajtóként tevékenykedő, mint egy teljesen újonc végrehajtó, akivel mondjuk nem biztos, hogy van ebben gyakorlata. Ami a további folytatást érdekessé tesz, hogyha valaki egy kicsit kronológikusan elkezdi megnézni a sajtót, hogy itt megjelenik egy olyan eszköze a nyomozásnak, ami egyébként eredetileg ráadásul nem is egy végrehajtóra
mutat, hanem egy bizonyos R betűvel jelzett, általában a sajtó ugye csak erre utal, hogy R valaki, mert hogy ő nem érintett, ezért a nevét nem írják ki, vagy hát így a magában a végrehajtói ügyben nem érintett, de az a lényeg egy lehallgatási procedúra, és a lehallgatás aztán ki lesz terjesztve Sadül Györgyre. Az ön meglátása szerint ez a nyomozati eszköz ebben a kérdéskörben mennyire lett, de aztán ezt követően tényszerű, a feltárás segítő, és akár radikális és meghatározó lépéseket adott-e a bíróság kezébe? Majd maga a Maga a hangfelvételek, ugye a titkos hangfelvétel, igen. hangfelvételek. Ugye a hangfelvételeket, meg ugye az írásokat róla elnézve azért ez elég nagy muníciót adhatott a bíróságnak. Ugye az már a számsorokból is látszik egyébként, hogy a bíróság előtt nincs ott az összes hangfelvétel. Ez kitűnik abból, hogy nem számsor követőek a hangfelvételek egyébként, és hát ez nyilván alapot adhatott erre, hogy az egész eljárást megindítsák. Nekem ami nagyon érdekes volt, és még mindig kérdéses, hogy miért nem volt tettenérés egyébként, amikor mondjuk a Völner Pál kapott Sádor Györgytől mondjuk egy kis ajándéktasakba milliókat a vád szerint. Visszatérve, igen, ez egy érdekes kérdés, erre majd szeretnék is visszatérni, amennyiben lesz rá még kapacitásunk, de tényleg ez, amit ön is felhozott, hogy és egyébként Völner Párizsnak az ügyvédje is egy videófelvétel szerint ezt a kérdést felteszi. Talán ennek kapcsán jelenti be ő először, hogy ő igényt tartana a miniszternek, Varga Juditnak a meghallgatására is, és ez még 2022-ben zajlik ez az első tárgyalás talán, és ott is utal, bár az SMS szöveg, amit ő felolvasott, az ilyen információ jelleggel szinte semmit nem tartalmaz. Ez Völner Pár és a volt miniszterasszony között egy SMS váltás, amiben csak az a szó hangzik el, hogy a végrehajtó ügyekről jó lenne majd beszélnünk. De az én kérdésem az elsősorban tényleg ez a lehallgatás és ezekből keletkezett felvételekre szól. Tehát itt a NAV kezdeményeztett ugye egy lehallgatást, erre ők egyébként mi alapján kapnak engedélyt és kitől? Tehát ki lehet itt a háttérben az, aki ezeket ilyenkor jóvá hagyja? Ez rendőrség, nemzetbiztonság, tehát ki az a szerv, aki jóvá hagyja? Hát ugye itt minden említett szervnek ugye szükséges a jóváhagyása. Nyilván ez attól függ, hogy milyen ügyben kérnek ugye nyomozást, milyen célból. Ugye itt az MVS, a Nemzetvédelmi Szolgálat végezte ezeket a hangfelvételeket, ami egyébként ennek az egész ügynek a érdekességét is adja, hogy mikor ugye kipattant ez az egész botrány, utána Rogán Antal ugye megkapta ezeket a titkosszolgálatoknak a ügyét, és ugye ez az egész hatóságnak az ő felügyelete alá került, ami elég sok kivetni valót hagy maga után. Véleményem szerint. Még a titkosszolgálatokra egyébként annyit hozzáfűznék, hogy ugye a nemrég publikálásra került Magyar Péter és Varga Ritos hangfelvételben utalás került arra, hogy szolgálatoknál dolgozhattak dr. Sádor Györgynek a szülei. Mi pont a napokban tettünk közzé ezzel kapcsolatban egy videót, amiben ugye utána jártunk, kinyomoztuk azt, hogy mit is jelent ez a szolgálat, és egyébként a Nemzetbiztonsági Hivatalnál dolgozott Sádor Györgynek az édesanyja, sőt a mostoha apukája is, és ez is azért kérdéseket vethet fel így a háttérben. Az ön meglátása szerint egyébként ma, hogyha folytatódik, éppen egyébként, ha jól figyeltem, akkor mai nap pár sajtófelülettel is kezdett el foglalkozni, hogy a bíróság egy újabb tárgyalási szakaszban van, konkrétan a Sádor György ügyében, illetve hát az érintettség miatt Völner Pál ügyében is, hogy ha az ön által is említett például a Magyar Péter felvétel, ez befolyásolhatja egyébként a bíróság munkáját, kapott ebből a bíróság többlet muníciót, újabb irányokat esetleg az ügyészség, hogy merre vizsgálódjon. Tehát ez hozott-e egy új lendületet ennek az ügynek a feltárásában, és mondjuk ennek a mondhatjuk úgy is, hogy erkölcsi és morális sebnek a kitisztításában segít ez?
Az én véleményem szerint azon a hangfelvételen egyébként semmi új nem hangzott el. Ezzel az egész végrehajtó maffia botránnyal mi már éveken keresztül foglalkoztunk, mi göngyölítettük fel elsősorban ezeket az ügyeket, több feljelentést is segítettünk, és a háttérben támogattuk például az érintett végrehajtókat is egyébként, vagy volt végrehajtókat, akikkel ugye már nagyon régóta kapcsolatban vagyunk, hogy az én véleményem szerint teljesen más vonalon is el lehetne indulni azzal kapcsolatban, hogy ez az ügy végre tényleg lezáródjon. Nyilván ez most bírósági szakaszban van, ennek meg kell várni a eredményét. Az pozitívan értékeltem, hogy például Varga Juditot végre kihallgatták tanúként, bár nagy eredményét ugye a sajtóvisszhangból is, illetve a ügyész nyilatkozatokból nem lehet levonni, Uh-huh. de az én határozott véleményem az, hogy ezt az egész végrehajtó maffiát a gyökerénél kell megfogni, és ott kell megváltoztatni. Amíg ez nem történik meg, és erre nincsen kormányi szándék vagy akarat, vagy nem lesz egy olyan kormány, aki erre mondjuk képes vagy akar, ugye, mint a Mi Hazánk mozgalom, akkor semmi nem fog változni, és az emberek ugyanúgy fognak szenvedni ettől a rendszertől. Én tudom azt, hogy a jogászként feltétlenül a precedens jogot nem kell, hogy Magyarországon képviseljen, mert ugye más jogrendszerünk van, de az ön megítélése szerint egyébként egy jogalkotónak ez az ügy bárhogy is zárul, de annak a momentumai, annak a motivumai, annak a sötétsége, ahogy mutal többször erre a végrehajtói maffiának a jellege, szerveződése segítene mondjuk egy új jogszabályalkotás folyamatában, hogy az egy megfelelő jogszabály legyen, a végrehajtás egy megfelelő helyére kerüljön? Szerintem Tehát vissza lehet-e mutatni erre az ügyre, hogy lám, ott ez történt? Szerintem egyértelműen vissza lehet mutatni, és főleg morális úton egyébként vissza lehet vezetni erre az ügyre, hogy igenis már észbe kéne kapni, és fel kéne mérni ezeket a problémákat, mert ugye a jelenlegi végrehajtási rendszer az egyértelműen utat enged annak, hogy korrupciós ügyek legyenek a közéletbe egyébként. Az, hogy most politikushoz köthető, vagy a végrehajtók egymás között, az nem releváns, bár én még mindig megkockáztatom azt, hogy nem kizárható az, hogy még mindig vannak politikai szálak egyértelműen véleményem szerint, és a jelenlegi ilyen BVK elnök például Lupkovics Beáta, ő például a hanganyagok alapján nagyon jó ismerőse a Sádor Györgynek, ami megint azt mutathatja, hogy hiába cserélt Sádor György helyett Lupkovics Beátával, nem fog változni, és a gyakorlat is egyébként ezt tükrözi vissza, hogy a végrehajtás még ugyanúgy működik az emberek között. Hát érdekesen várjuk ennek a fejleményeit, és hát talán azt lehet mondani, hogy a végrehajtói rendszer egy visszaad. Nekem vagy már nagyon kevés időnk van, ezért egy kérdést engedjen meg, ami nem a végrehajtással kapcsolatos, de tudom, hogy az ön közösségi megnyilvánulásaiban is egy fontos ügyként jelenik meg, és egy elég komoly kampányt is építettek erre a Mi Hazánk mozgalmon keresztül, ez a készpénz kérdésének az ügye. Miért tartják ezt fontosnak, hogy kiálljanak a készpénz mellett? A Mi Hazánk mozgalom, ugye, ahogy említette is, aláírásgyűjtést is szervez a készpénz használat megvédése érdekében. Már ugye több európai országban is, ugye Szlovákiában megszavazták, mint alkotmányos jog legyen a készpénz használat. Ausztriában azt hiszem, ugye tervezet van erre vonatkozóan, de egyértelmű, hogy a készpénz használat visszaszorítása a jelenlegi globális diktatúráknak az akarata, és ezt szeretnék egyébként már a magyar embereken is lenyomni. Nagyon sok esetben látjuk azt, mondjuk, hogy ugye ha a buszon készpénzzel kívánja valaki megvenni a jegyeket, akkor az már pluszköltséget jelent. Ha mondjuk rendel bármilyen terméket, hogyha utánvétellel szeretné rendelni, az megint plusz pár száz forintos költség. A bankkártya, az internetes bankkártya applikációban például már a karbonlábnyom ott van, és lemutatja, leköveti azt, hogy nekünk mekkora a karbonlábnyomunk a fogyasztások alapján, hogy mire költünk a bankkártyából, és pont ez az alapja lehet annak a
nagyon drasztikus diktatúrának, ami mondjuk Kínában is már jelen van, ahol már majdhogy nem nincs is készpénz, és ennek eredményeképp ugye mindent leszeretnének követni rólunk, és akár befolyásolni azt, hogy mire költhessünk például egy adott hónapban, és a készpénz használatnak a megóvása az a szabadságjogunknak az utolsó mencsvára, és ezért kell kiállni egyébként egy nemzetté, hogy igenis a készpénz használat az legyen alapvető, alkotmányos jogunk a jövőben. Köszönöm szépen, dr. Fisztár Zsuzsanna, jogász, szakpolitikus volt a Hit Rádió vendége. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Köszönöm.